Amikor a muglik megtudták, hogy ők is varázslók lehetnek egy főzet segítségével, minden áron meg akarták szerezni a hozzávalókat. A titkos összetevő, a tiszavirág. Ám, mint a Pálffy vízügyi tanulói, az ifjú varázslótanoncok nagyon is jól tudták, hogy a kérészek védett állatok, így Harry Potterhez fordultak segítségért. Vajon sikerül az ifjú Potternek megvédeni a tiszavirágokat és a purpurantház becsületét? Harry Potter és a muglik Szolnokon. Hamarosan.